Hát igen, így. Hello, és Viktor vagyok. Igen, anyád valagát. Nekem te meg Csonti. Kemi, köszönj már be! Hello. Abi! Oh, Meg ding még ding ki dong. van itt! Amúgy Szabi vagyok, sziasztok. Anya! Avagy még Oszkár. Én pedig Two-Face-re, szóval az úgy durva. Rábukkant az a véggyerek túlfészre. Amúgy komoly, és Vidiben voltam, mert megkérdezte, hogy tányér, és akkor írtam neki, hogy milyen tányér. Elkezdve nekem Two-Face tányér. Tudsz, túlfésztány. És pont Vidi volt, szóval én úgy beszartam, de ő is. Rákeresek a túlfésztányérra. Adtam neked egy csát. Na most így... Itt. Oh, my ding ding dong. Túlfésztányér. Ezzel kezdek. Oh, my ding ding dong. Úristen! Ez kinyomja. Igen, én vagyok, Bence. Csé. Írom neki, hogy csé. Na erre mit fog reagálni? Cség. Oh! Nem írhatik semmit se. Na jó, most már kerestünk egy normális embert. Túlfésztányér. Az nope, te úristen! Az nope! Nope. Nájnek. Nine, az a 9. Nem. Nájnek. Maga nem jó van. Németek. Látod, németek. Hát most hozzászóltam a számítógépnek, és azt hittem válasz. Na jó, én keresek egy nem hülye gyerek. Összefutok vele. Te nyíld Áki. Pisiba. Nem. Nem nézed a Szalusz parkot? Nem nézem. Persze, hogy nézem. Cartman. Hú. Kulabá, az ünnepi kaki. Kulabá. Így kapsz egy puszit. Szóval, hogy van? Gyere! Kukiba. Én kérdeztem tőle egy hülyeséget. Pedó vagy? Mit fog erre írni? Szerintem ki fogja nyomni. Baby mine. No. Hallod, Bence, lefeljelnek, mint 2 heringast ég. Ja. Ez jó. Tette. Én írom neki, hogy nem. De te a vagy. Dikma. Tornásink. Ez kiné volt? Én sem vagyok. Ott. Én. Állna beléd a bőgős a rákpenges. Na, én vagyok másik. Beszéljek. Vidi. What? Ez sem beléd a rotációs. Na jó, szerintem itt vége az első résznek, tetszett like, iratkozzatok fel, sziasztok! Nem állította. És nem állította. Várjál már, megy 5 perce. Hát az rövid, legyen egy 7 perces. Vagy 10 lesz. Jól állítottam most. Mert nem veszi a mikrofonomat. Azért, mert be kell állítani. Igen, éppen azért voltam profi. Ja.
Na hallod! És lehet live-ot is. Na, én megnézem a sztorit. Kus. Kusba vagytok. Ez jó igaz. Sziasztok, én Viktor vagyok. És várjál, mit kell... És mit kell ilyenkor mondani? Ja, és itt van velem Bence, azaz a BV csapat egész, a Szabi is itt van, és köszönni ki fog. És... Jó van. És akkor keressünk partnert, mert most kaptam meg másodszorra a Bencét. Azt hittem. Yeah. Szia! Szia! Ugye nem téged kaptalak meg. Ismered Facet. Two-Faced. Na hallod, te teljesen egybeír. De hát ez durva lett. Ez jó. Ez jó. Megnézni a nyelvtantanál fekszik a röhögéstől. Az enyém. Ez mi? Ez kinél szó? Olyan Hallod? mikor hang. Ismered Two-Faced? A Batmanből? Figyelj, én most felmegyek YouTube-ra, megnézem Two-Faced, hogy már fölrakta-e. Nem biztos, lehet, hogy már fölrakta, mert hát a gépe az tök jó, lehet, hogy már azóta fölrakta. 48, 61 FPS, ilyen szar. Nem kellene? Ace. Hol van? Akkor Unifie. Akció. Nem. Anotalk. Itt van Anotalk. Itt van, ez nem is rossz.